Kata nap mint nap vonattal érkezik a fővárosba, majd villamosra száll, és egy könnyű séta után megérkezik iskolájába. Itt az Óbudai Egyetem Rejtő Sándor könnyűipari és környezetmérnöki karának aulájában szokott reggelente összefutni barátaival. A lány már harmadik fél évét kezdi az ipari termék- és formatervező mérnöki szakon. Mai első órája a 21. század technikáját felhasználó háromdimenziós formatervezés, de a tanulmányai során régi, hagyományos konstrukciókkal is találkozik. Míg a háttérben régi varrógépek zakatolnak, ő egy kompjúterrel összekötött hímzőgépen bizonyítja elhivatottságát. Éppen az iskola emblémáját örökíti meg. A kemény munka után pedig édes a kikapcsolódás. Kata boldog mosollyal nézi az esti gólyabárban fiatalabb diáktársait, amint önfeledten táncolnak. Vidámak, elégedettek, okosak. Ó, ha én is óbudai egyetemista lehetnék!